Kismarcsi vagyok, Egerszalókról jöttem. A mai napon részt vettem az Angara Atlantiszi Kristálytréning képzésen és beavatáson. Szia Marcsi! A kérdésem az lenne, hogy mi volt a legkiemelkedőbb élményed a mai nap folyamán? Az egész nap egy olyan különleges volt, ami még így az életemben nem volt. Tehát maga az egész nap egy különleges dolog volt. De talán az, hogy jó volt lelkileg újra visszamenni oda, ahol már egyszer jártam. Ez fantasztikus. Mert én úgy érzem, hogy úgy jöttek vissza a dolgok, hogy igen, én már egyszer jártam ott. És tehát hatalmas erőt és hatalmas felszabadítást adott arra, hogy hogyan lépjek tovább. Úgyhogy várom nagyon majd az elkövetkező 28 napot, ami a tisztulás, és mindenféleképpen amit várok tőle, hogy közelebb kerülök önmagamhoz, jobban fogok tudni az intuíciómra hallgatni, mert jönnek a megérzések, jönnek a sugallatok, csak van egy hajlamom arra, hogy mégsem fogadom el, mert az egóm az úgymond mindig fölülírja. Tehát most úgy gondolom, hogy egy kicsit kisebb léptekkel, de sikerül majd az egómat hátrább szorítani, és úgymond jobban kordában tartani, hogy tényleg arra, ami a szívből, ami a lélekből jön, azon az úton tudjak haladni. Köszönöm szépen. Így végezetül kinek ajánlanád ezt a tréninget? Hát a lányomnak mindenféleképpen, egy 24 éves lányom van, aki ugyanúgy nagyon spirituális és nagyon különleges képességekkel és adottságokkal és tehetségekkel született. Mindenféleképpen a mai napra is úgy volt, hogy fog jönni, de úgy gondolom, hogy azért nem sikerült meg, még talán nem érett meg arra, hogy a mai napon ő itt legyen. Mindenféleképpen fogom ajánlani, illetve tudom, hogy jönnek majd azok az emberek a környezetemben, akiknél szívből fogom érezni, hogy szükségük van erre az élményre, és képesek is rá, már érettek arra, hogy ezen az élményen végig menjenek. Hát nagyon szépen köszönöm, és tényleg örülök, hogy itt voltál. Én köszönöm a lehetőséget, nagyon-nagyon köszönöm Mariznak a mai napot is, meg a múlt vasárnapot is, mert ez az igazi dolog, amikor az ember lélektől lélekkel tud beszélni. Tehát amikor ez egó ki van kapcsolva, és amikor szembe kerülsz a másikkal, ott álltok egymás előtt, és a két lélek tud egymással beszélni. Én köszönöm szépen a lehetőséget. Köszönöm.